hálaadás nálunk a hagyományokról szól. Együtt van a család, és hálásak vagyunk mindenért, ami megadatott. Persze vannak kedvencek. Axel imádja az áfonyamártásomat. Mike a krumpli pürémet. Sue és Brick a házi süteményért vannak oda. Én pedig azért a 80%-ért, amit hálaadás másnapján megspórolhatok. Ez a híres fekete péntek. Lássuk, egy hét van hálaadásig, a bolt éjfélkor nyit, fel kell készülnünk. Szó háztartási részleg, Axel sportosztály. Brick meg átkúszik a lábak között, ő megy az elektronikára. Találkozó egykor a lifteknél. Értettem, uram. Ó, és amikor meghívod apádat, említsd meg neki, hogy ő lesz a sofőr. Nehogy beragadjunk valami mazsola mögé már az elején. Mike. Nem hívnád inkább te? De a te apád. Ez mindig olyan szenvedés, majd